lett tulajdonos, és nem utolsó sorban családanya. Az elmúlt évben nagyot fordult vele a világ, több dédelgetett álma is valóra vált. Ennek kapcsán beszélgetünk vele üzletről, írói munkásságáról, családi életről. Szeretettel köszöntelek, Timi, és egyben köszönöm is, hogy lehetőséget biztosítottál a beszélgetésre. A BioBolt, illetve a nemrég megjelent könyved kapcsán egyre többen ismerik a nevedet. Mesélj egy kicsit magadról. Szeretettel köszöntelek én is téged. Vacsáláson születtem, 20 éve költöztem ide, amikor férjhez mentem. Született egy fiam és egy lányom. A fiam 19 éves, Pistinek hívják. Ő most érettségizett. A kislányom Vanda, ő 5 éves, lesz holnap. Ő óvodás. Itt ülünk a boltodban, amit kicsivel több mint egy éve nyitottál meg. Mesélj erről egy kicsit, honnan jött az ötlet, vagy mi motiválta abban, hogy belevágj ebbe az üzletbe? Mindig is álmom volt egy ilyen üzlet, tehát egy saját üzlet, és mikor Vandussal otthon voltam a gyes időszak alatt, akkor volt egy fordulat az életemben, és akkor eldöntöttem, hogy rövid az élet ahhoz, hogy az álmainkat ne valósítsuk meg. Mindig ez volt az álmom, hogy legyen egy saját üzletem, és adódott is így lehetőség, hogy megnyissam, és így teljesült az álmom. Mindig ezt a vonulatot szeretted volna? Tehát a BioBolt és az egészséges életmód? Nem. A keresztanyukáméknak papírírószer boltjuk van, és imádom a papírírószer bolt illatát. És mindig ez volt az álmom, hogy egy játék papírírószer bolt, de valahogy ez a BioBolt, ez pedig így jött. Nagyon érdekel az energiagyógyászat, a természetgyógyászat, és akkor gondoltam ki, hogy vagy azáltal jött ez az ötlet, hogy a kettő együtt úgy kiegészíteni egymást. És ez alapján állítottad össze a termékkínálatot is? Vagy mi az a... Én kialakítottam egy termékkínálatot, és a vásárlók teljesen felülírták, tehát teljesen az ő igényeinek megfelelő most már a kínálat, akkor az én gondolatomnak megfelelő volt. De így most már úgy érzem, hogy teljes. Az élelmiszerek mellett szépségápolási termékek is helyet kaptak a palettán. Hogyan tudod összefésülni ezt a kettőt? Van valami összekötő kapocs a szépségápolási termékek és az egészséges életmódot segítő termékek között? Igen, igen. Először arra gondoltam, hogy csak élelmiszerek lesznek, amiket ugye fogyasztunk, és egészségesen táplálkozzunk, de utána rájöttem, hogy nagyon fontos az is, hogy kívülről mit viszünk be tehát mit kenünk magunkra, hogy naturtermékek legyenek, és így a kettő együtt nagyon jól kiegészíti egymást. Tehát ezekben is inkább a természetes alapanyagokat igen. preferálod, és úgymond ezek jelennek meg a termékben. Igen, mindig leellenőrzöm, hogy mik vannak benne, és ami ilyen irritáló anyag, egyedül csak a parfümöt engedem meg, a többit azt nem. Kezdetekben volt segítséged? Tehát így az összeállításnál, amikor kigondoltad, hogy melyek lesznek azok a termékek, vagy mi alapján választottad mondjuk a szaffis termékeket, vagy például a Dia Wellness-t? Furcsa, hogy először csak arra gondoltam, tehát úgy állítottam össze, hogy amiket hallottam így az ismerőseimtől. Aztán kiderült, hogy az nem is annyira, tehát hogy nem is annyian szeretik, vagy nem annyian használják, és ezt is a vásárlók kérése alapján állítottam most már így össze, így a véglegeset, de mindig alakul, mindig van valami új dolog, valami diétához kapcsolódó termékeket fölkapnak, akkor azt mindenki, nem mindenki, de akkor többen csinálják, és akkor úgy így megismerem ezeket a termékeket. Akkor már másnak is tudom ajánlani, hogyha éppen valakinek szüksége van rá. Egy BioBolti dolgozó szerintem olyan, mint egy jó patikus. Gondolok itt arra, hogy elég sok háttérinformációval kell rendelkezned a termékekről. Neked ezek saját tapasztalataid, vagy pedig van szakirányú képzettséged? Szakirányú képzettségem még nincs, de tanulom. Természetgyógyász szeretnék majd lenni. És igaziból ezért is, ez is volt az egyik gondolatom, hogy nagyon jól ki fogja egészíteni egymást az üzlet,
és a természetgyógyászat. A természetgyógyászatot most fogok, majd júliusban fogok vizsgázni egészségügyből. Ott nagyon sokat tanulok, de nagyon sokat járok utána, így az interneten keresgélem, hogy igaziból, hogy mit szabad, kinek szabad fogyasztania, akkor kinek nem szabad fogyasztania, főleg azt, hogy kinek nem. Úgyhogy szerintem már alig várom, hogy már megtanuljam. Most a természetgyógyászat ez alap, és akkor majd a gyógynövényismeretet szeretném megtanulni. Alig várjam, hogy odaérjek. Mindig tanulok valamit. Kiskorodban is érdeklődtél egyébként a természetgyógyászat, vagy az ehhez hasonló akár tárgyak iránt? Igen, az energiagyógyászat volt az, ami nagyon-nagyon érdekelt, és valahogy innen kapcsolódóan jutottam el a természetgyógyászathoz. Azért, mert egyébként meg nem érteném az energiagyógyászatot, nagyon fontos, hogy a testet ismerjük, és ezért kell megtanulnom az anatómiát majd, és így akkor sokkal jobban fogom tudni alkalmazni. Bár az időjáráson annyira nem látszik, de nyár van. Mik azok a szezonális termékek, amiket ilyenkor a legtöbben keresnek? Most talán mindenki legtöbb ember fogyókúrázik. Tehát a fogyókúrás termékek, a méregtelenítő termékek, azok a teák. Annyira örülök, hogy nagyon sokan teáznak. Tehát nem is gondoltam, hogy nagyon sokan odafigyelnek az egészségükre, úgy, hogy megelőzés szintjén. És tehát ez engem boldoggá tesz, hogy amikor jönnek, és nem egy pirulát kérnek, vagy valamit, hanem teát, és nagyjából tudják is, hogy miért, de ha nem, akkor tanácsot kérnek, és akkor, hogy ezt használják. Hogyan tovább tervezel bővítést az üzletben? Nem tervezek bővítést. Mindig, tehát biztos, hogy lesz azért pár dolog, ami új dolog lesz, de ha megcsinálom a tehát hogyha elvégzem a természetgyógyászatot, és nem fér bele az időmbe, inkább ezt mondom. Tehát ha azt elvégzem, és el is kezdem esetleg csinálni, akkor a kettő együtt bőven elég lesz, így is nagyon kevés idő jut már a családra, tehát nagyon-nagyon kell lavírozni az egyensúly meg, hogy az egyensúly meg legyen a család és a munka között. Igen, ez valóban nehéz. Mi ugye a Babamama klubban is rendszeresen találkoztunk, említetted, hogy Vanda még kicsi, most óvis, és bevallom őszintén, én meglepődtem, amikor megtudtam, hogy megjelent a könyved, mert annyira titokövezte ezt az egész folyamatot vagy projektet, hogy így nem hallottam róla. Honnan jött annak az ötlete, hogy könyvet írj? Hát nem is titoknak mondanám, hanem én sem gondoltam, hogy ez lesz belőle. Csak írtam, és egyszer csak, és akkor ott lett a könyv. De igaziból, hogy honnan jött az ötlete, amikor a fiam kicsi volt, és mentem az iskolába elé, akkor vártam, és láttam a szülőket, nagyszülőket, hogy hogyan köszöntik egymást a gyerekekkel, beszélgetnek, hogyan viselkednek egymással, és nagyon-nagyon sok olyan volt, ami már nem fért bele az én értékrendembe. És akkor arra gondoltam, hogy most ezek a gyerekek, ha ezt kapják otthonról, akkor ha felnőtté válnak, akkor mit fognak továbbadni? Mindig így ezeken gondolkoztam, de akkor még persze nem gondoltam ezt, hogy most egy könyvet fogok írni róla. Aztán nem tudom, hogy jött ez, hogy elkezdtem így leírogatni, hogy hogyan lehetne nekik segíteni. Ez mindenképpen ez motivált, hogy a gyerekeknek segíteni szerettem volna, hogy ne érezzék, tehát hogy magabiztosak legyenek, nekik ne legyen probléma az, hogy nem tudják az illemszabályokat, mert nem mindent adunk át. A gyerekeknek attól függen, hogy jó példát mutatunk, de vannak mégis olyan dolgok, amiket mi se tudunk, hogy esetleg el kellene mondani nekik. És akkor ezeket így elkezdtem gyűjtögettem, és akkor egyszer csak a férjem mondta, hogy most meddig gyűjtögeted már, mindig szépítgettem, hogy kicsit így finomítgattam rajta, kezdje valamit vele. És akkor gondoltam magamban, oké, akkor így utána néztem, hogy működik ez a könyvkiadás, és akkor ahogy az illusztrátor
lányt megtaláltam. Attól kezdve fölgyorsultak az események, az információkat úgy már csak így áramoltak, és akkor egyszer csak ott lett előttem a könyv. És ezért, mert az a sok-sok lap, mondjuk nem tudom hány lap, 23-30, tele írással, nekem az nem jelentett úgy semmit. Hatalmas tudásanyag volt benne, de mégis igaziból az nem tűnt egy könyvnek. És ezért nem is beszéltem róla. Ilike néninek megmutattam, hogy véleményez, mármint úgy véleményezze, hogy talál-e még valami pluszt, ami belekerülhetne. De amikor meg megláttam a könyvet, vagyis még most is ott úgy van, hogy meglátom a könyvet, és látom a nevemet rajta, és arra gondolok, hogy tényleg ez az enyém, hogy olyan furcsa. Én olvastam a könyvet, és elég széles körben sikerült feldolgoznod ezt a témát. Mennyi időbe telt, mire eljutott a könyves polcokra? Körülbelül olyan, szerintem másfél-két év, de sokat félreraktam. Vandus kicsi volt, de tényleg nem tudom, hogy mikor kezdtem el írni. Pici volt még, tehát hogy úgy írdogáltam este, kézzel írtam mindig ezeket a dolgokat, ami így eszembe jutott, hogy mire kellene így odafigyelni így illemszabályok terén a gyerekeknek, és meg akkor már viszont tudatosan elkezdtem gyűjtögetni mástól is, hogy figyelj csak, szerinted mi van, amit úgy gondolsz, hogy segíteni kellene nekik. A leszemetelés az első helyen szerepelt, általában a köszönés, a köszönöm, légy szíves, tehát ezek így szupi volt, hogy sokan segítettek abban, hogy mi szerepeljen még benne. És akkor, tehát maga az írás tartott ilyen sokáig, aztán utána már, amikor már megrajzolták, akkor tényleg szinte egy-két hónap alatt már ki is lett adva. Hogyan fogadta a célközönség? A célközönség nagyon aranyosak voltak, nagyon örültek neki. Itt Szabadszálláson a könyvtárban volt az bemutatóm, és utána Kunszent Miklóson is az iskolában szinte minden osztálynak. Nagyon örültek neki, nagyon nyitottak voltak, kérdeztek, szóval egyszerűen engem annyira boldogsággal töltött el, hogy tehát életem egyik legnagyobb öröme volt ez. És utána főleg az, hogy amikor ők saját maguk egy ilyen könyvet, mert azért egy picit komolynak gondolom ezt a könyvet, hogy nem egy mesekönyv, nem egy regény. És hogy volt, aki ilyet kért szülinapjára, karácsonyra. Úgyhogy nekem ez megtisztelős volt a gyerekek részéről. Aztán most pedig azt vettük észre, hogy most van egy webshopja a könyvnek, és hogy legjobban a nagymamák vásárolják. És ők ezt szeretnének adni az unokáiknak, ezt a tudást szeretnének átadni. És az ő visszajelzéseik alapján is mondhatom, hogy vagy örülnek neki a gyerekek. Tervezel folytatást? Kapok olyan visszajelzéseket, hogy hogy jó lenne, hogyha a témaköröket részletesebben érintve lenne még egy könyv. De közben olyat is, hogy felnőtteknek, és felnőttek már úgysem nem olvasnának el. Ha viccesen, vagy nem tudom valami, tehát a más formátumban. Úgyhogy lehet, hogy lesz folytatás, ami egy picit mélyebben érinti a témaköröket. Az elején említetted, hogy két gyermeked van. Ahogy így visszapörgetem most a beszélgetést, és beszéltünk ugye a boltról, illetve magáról a könyvről, és annak a létrejöttéről, hogy mennyi munkával jár, hogyan tudod összeegyeztetni a családot, és ezeket a tevékenységeket, a munkádat, amiket itt felsoroltál az előbb? Kicsit nehezen, nagyon nehezen ment az elején. A férjem nagyon sokat segít. Ez hatalmas nagy szerencse. De most már úgy érzem, hogy egyre könnyebben, csak nálam az a gond, hogy mindig találok valamit, ami plusz. Most például tanulok. De tudom, hogyha most levizsgázok, újból tanulni fogok, mert már most szerintem június végéig beiratkozok egy másik tanfolyamra. Tehát ezek egy csomó időt elvesznek, úgyhogy hát így estébe ezeket a tanulásokat, ezeket este csinálom. Mivel töltöd egyébként a szabadidődet? A tanulás és a... Most így nincs szabadidő, mert a tanulás az első, de egyébként imádok kézműveskedni. Imádom a karácsonyt. És a
a karácsony dekopás technikával készít. Én egész évben akár karácsonyi dolgokat készítenék. Ez az egyik, a másik imádok olvasni. Általában ilyen önfejlesztő könyveket olvasok, de amikor meg nem akarok gondolkozni, akkor meg egy romantikus regényt. Akkor csak így haladok, és vagy hogy csak így áramlok. Olvasom, és odaképzelem magam, hogy... Mit olvastál legutóbb? Legutóbb a Braskó Csabának a Múzsáját, de az már nem először. Tehát azt amióta megvettem, szinte mondhatom azt, hogy szerintem 5-6-szor biztos elolvastam. Az egy éppen az üzlet miatt kezdtem el olvasni, hatalmas nagy erőt ad. Ez egy önfejlesztő könyv, ajánlom mindenkinek, tényleg nagyon jó. Megtaláljuk benne azt, hogy hogyan tovább, hogy hogyan valósítsuk meg önmagunkat. Tehát, hogy az élet különböző területein hogyan érvényesüljünk, érvényesítsük magunkat, hogy jól érezzük magunkat. És honnan ez a mérhetetlen sok energia? Én úgy ismertelek téged meg, aki mindig pörög és megy előre, és csinálja, és teljesen kitartóan, lendületesen teszi a dolgát. Nem tudom. Egyébként így én is így elgondolkozok néha azon, hogy ez így soknak tűnik. Nekem nem annyira tűnik soknak. Akkor tűnik soknak, amikor rájövök, hogy este úgy most, amióta van az üzlet, hogy hogy fáradtan hazamegyek, és akkor úgy nagyon nincs energiám, de nem tudom ezeket, amit szeretek, ezeket mind szeretem csinálni. Beted a munkád. Szerintem azért, igen, mert hogyha nem szeretném, akkor viszont nem lenne rá energiám, tuti. Tehát akkor hagynám, hogy az úgy tűnjön el az életemből, mint ahogy volt is már ilyen párszor. Timi, nagyon-nagyon szépen köszönöm a beszélgetést, és további sok sikert kívánunk neked az üzlethez, illetve izgatottan várjuk a könyv folytatását. Köszönöm szépen! Naya, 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 naya